Beállítottam. Mi van? Jó. Azt említem, hogy nem működik a mikrofon, mert itt a mikrofonon a visszajelző, de az semmit nem mutat. De csak működik. Szóval üdv újra mindenkinek. Van egy kis változás a tervben. Nem lesz ma Baldur's Gate, mert most úgy jött ki össze a dolog. Helyette most gyorsan kerestem valami játékot, ami egy már fenn van a gépen és nem kell telepíteni. És vagy végig játszom ma, vagy nem játszom végig. Nem kapcsoltam be a chatet, várjál. Látom, hogy jössz, csak nem látom, hogy mit. Meg hogy ki. Nem ér rá most hétvégén, de ez most derült ki. Úgyhogy most ez van. Mire megjelenne a chat, milyen jó lenne. Oké. Mikor kapcsolódna is a chat, és látnám is, amit ír. Az milyen jó lenne. Jó van nekem elindítva. Magyar, remélhetőleg, hogy jó van. Csak pont nem láttam meg az előző írást. Szóval most nem Baldur's Gate lesz ma, hanem a Marvel's Midnight Sun, ami a szuperhősös ilyen, nem tudom pontosan milyen játék, ennyit tudok róla, hogy Marvel szuperhősök vannak benne. És akartam vele így is úgy is játszani. Meglátjuk, hogyha jó lesz, vagy ha ma sikerül befejezni, akkor sikerül befejezni, akkor happy vagyunk. A franciát van hangja a telefonnak. Az érdekes. Ez érdekes. Be van állítva, hogy nem frissítettem a naptárat. Nem csináltam meg, hogy az összes hátralévő streamet módosítsam, csak azt az egyet vittem át, ami múlt héten volt, de ugye most már lehet, hogy mindig szombaton lesz a stream, amíg a Baldur's Gate-et be nem fejezzük, vagy ki tudja, lehet utána is. Majd meglátom, de mondom, egyetlen egy hátránya van ennek a szombati streamnek, hogy a YouTube statisztikái szerint, akik a YouTube-on nézik a videóimat, ők leginkább vasárnap vannak online, nem szombaton. De ahány ember nézni szokott, nem tudom, hogy ez mennyit számít. Szóval a YouTube-ot továbbra is szidom a rohadt anyát. Tehát én nem tudom, én most akárszor indítom a streamet, a YouTube-on megjelenik a stream kétszer. Két ilyen tervezett streamet, live-ot ír. És az egyik a tényleges, a másik nem tudom honnan jön és mi. Az egy random ott van. Úgyhogy ez így még furcsa. Főleg, hogyha véletlen valaki azt kezdi el nézni, aztán várja, hogy mikor lesz rá a stream, és nem indul el soha az életbe. Mert nem azon indul el, hanem a másikon. Szóval nem tudom, a YouTube egy rakás szar. Továbbra is. De nézzük a játékot. Szóval Marvel szuperhősökkel játszunk valami történetet. Taktikál RPG. Lényegben nem a pókember, ennyi számít, semmi más. És hogy ezt a játékot is szerintem ingyen szereztem meg az Epic Games-en, valamikor ingyenes volt. Ingyen le lehetett, vagy hozzá lehetett adni a könyvtárhoz, és ugye bármit hozzáadsz ingyen a könyvtárhoz, az megmarad örökre.
És persze, hogy frissítéssel kezd, bazd meg. Tehát azzal kezd, hogy tölti a frissítést. Örülök neki. Na, meg weblap. Micsoda? Az Epic is azt csinálja, mint az Xbox. Megkérdez az Epic által indított játék, hogy engedem, hogy a játék hozzáférjen az Epic accountomhoz. Anélkül elindul? Nem, hát akkor meg basszus. Ja, meg 2K launcher. Bazd meg. Igen, Epicről van telepítve, elindította a 2K-s launchert. Nagyon jó. Úgyhogy azt mondja, mindjárt megkérdezem még egyszer, hogy lépjek be. Nem fogja tudni az Epic Games-es belépést használni. Vagy nem. Van egy egér. GeForce RTX, tökéletes. Annak örülünk. Annak nem, hogy online vagyok. Pedig ezt a gépet nem telepítettem újra. Mi vagyok online? Ezt ki szoktam kapcsolni. Értsünk egyet vele. Ez megint olyan, minek kell az olyat, ami nélkül nem indul el a játék. Ja, halkítok rajta amúgy. És taktikál RPG... Mastert azonnal le 80-ra, mert szerint a zenét lejjebb vesszük. Grafik. Legyen már kiklat. Anti-aliasing, Ray Tracing. Aztán látjuk, hanem jó, akkor lejjebb vesszük, majd mindjárt kiderül. Érdekes monitorunk van, de jó van. Max FPS 60, annyi a stream. Resolution scaling nem, olyat nem szeretnénk. Na és akkor nézzük, hogy mi van. Text language. Hát, magyar nincsen, úgyhogy nem. Angolul menjen. Ó, akkor feliratok, akkor viszont kérünk feliratot. Cow voice, ez a cow. Subtitles on, oké. Tone indikátor, nem tudom, nagyon süket németnek kell. És ezt lehet kontrollerrel is. Ez érdekes. Taktikál RPG-t kontrollerrel. Hát... Megnézzük milyen. Új játék. Vicces. 2 fokozatot enged csak választani. Akkor kezdjük a normát. Játsszuk a tutóriát, mert fingom is miről van szó. Mivel a tutoriál alatt kiderül, hogy elbírja a gép vagy nem. Bár 22-es játék. Ez szerint a hydra ellen fogunk harcolni. You know how much I hate this hocus pocus nonsense.
Silence, Faustus. Crossbow? Now you want to tell me just what the hell is so important? Kit támasztanak az F-fel, meg? Sleeping mother, sacred harbinger, awaken and reclaim what is yours. You who rise with the moon in Hát így darkness, pontálja az igét. who prepares the path for the midnight sun. Screenplay van nálam. Ott nincs. Turn your merciless eyes upon us and arise! Ki kell Nice kapcsolni show, a Doc. Next time, szinket, call részszinket. Seymour. Better yet, I'll just shoot you and save us all the trouble. Azt mondja, hogy csak simán lelőne a csávót, és minden probléma megoldódik. Hangos még mindig. Lilithet támasztja fel. Így jobb már? Halkítottam rajta jó sokat. De amúgy nagyon hangos a játékja. Mindenkit megöl. Töké. Szóval ezek a baronok feltámasztották Lilithet. És ellene kell harcolnunk. Nice. Hat hónappal később. Kijön itt is egy hulla a sírból. Rest in love. Trouble in the air. Johnny Blaze. Innocent blood joining you soon. Jön vasember med Doctor Strange. Head back to your magic castle. You ain't welcome here. Ghost Rider. Ja, az original Ghost Rider. It's called a sanctum, and welcome or not, this is where fate has determined the sorcerer supreme Ja, needs to hát be. itt kell lenniük, hogyha nem mehetnek vissza. Doctor Strange, Sorcerer Supreme. Tell fate. Answers no. This Szóval is a the hizetnek, secret hogy garden nemet you dragged mondok. me 5,000 miles to meet? Who's the mouth? Mr. Stark is brash, but I assure you he can be trusted. Wait, you seriously don't know who I am? Nem tudja, hogy kicsoda. Vasember, jó van. The prophecy of the midnight sun is upon us. Ja, a Midnight Sun jóslata elkezdett beteljesedni. This time I intend to look after my own. Szóval ő a sajátja után fog csak Things are gondoskodni. changing. 2 + 2 no longer equals 4. Szóval változtak a dolgok, 2 most már nem 4. Is actually starting to make sense. Do I look like someone who gives a damn about any of that? No, you look like you should be bouncing for the double deuce. De hülye hangja van, nem tetszik Iron Man hangja. Mit történik mögöttük? Hell's not coming. Szóval Hell nem jön, már itt It's van. already here. You're welcome, Robo-Man. Man. Iron Man? Robo-Man, Billionaire Inventor. It's okay. It's fine. I know what he meant. Oké. És közben tovább magyaráz. Van pofája tovább magyarázni, miközben én egy beállításokban vagyok. Próbáljuk meg a hangot így. A grafinnál ki kell kapcsolja majd ezért. Motion blur. Hát szerintem úgy se kell ez nekünk annyira. Itt van. Kikapcsolom a V-Sync-et, mert nálam iszonyat screen tearing van. Johnny Blaze has sacrificed a great deal for this world already. I am certain he will
Oké, hogy kell játszani? Háromféle kártya van. Között ezek itt pofáznak izéről, Johnny Blaze-ről. Jó van, befejezték. Szóval kártyákkal kell támadnunk. Három fő típus van a kártyáknak: támadás, skill és hőskölés. Meglepően egy kártya kijátszása egy kártyába kerül. Jobbra-balra választani, A-val aktiválni. Minden körben 3 kártyát húzunk. Használjuk egy támadást, ami ad egy hősiességet. Ez hősiesség kell. Oké, szóval látjuk jobb alul, hogy 3 támadásunk van. Fejemet lehet átkiaratni a túloldalba. Így jobb lesz. Ott van fent kiírva az jobb felső sorban semmi nincs. Szóval jobb alul ott van, hogy 3 kártyát játszhatunk ki, és 0 hősiességünk van. Úgyhogy kijátszunk egy támadást, ki kell használni, hogy kit támadunk. Oké. Legyen ez a szembelévő. Bele is halt egyből, jó támadás volt. Kaptunk egy hősiességet. De így nincs elég. 5 hősi, ilyen 2 hősiesség kell hozzá, oké. Szóval nyomunk még egy támadást. K.O. Szerintem tényleg kell a nagy puskákat ehhez, és igen, elő kell venni. Tehát most fel fogjuk a... Felfelére kijön a több. Damage every enemy, minden enemit sebez. Szóval van 2 hősiességünk, úgyhogy ezt is ki tudjuk játszani, úgyhogy... Oké, confirm. Interesting tactic. Érdekes taktika. Ebben mi a taktika? Kibaszott mindenkit. És talán lefelével tudjuk befejezni ezt a kört. De jönnek az erősítések. Minions and Elites. Aha, szóval az előzők minionok voltak, azok ilyen, csak olyan kis szarlények. Nincsen életük, és egy támadástól meghalnak. Az eliteknek több életük van, és oda kell figyelni rájuk. That suit may be a marvel of technology, but it's no match for the mystic arts. Allow me to demonstrate. Oh, so it's a contest now. Then you take the extra creepy one. Ezt gyorsan kinyírjuk. De a másik az ugye Strange-el lesz egy ütés. És akkor okos sebzést, áj, most komolyan. Knockback. Ja, hogy kiválaszthatom, hogy merre akarom őket. Annak a kőnek menjél. Felkeltünk a kavicsra. És most megkaptuk ugyan a 2... Ez is mindenkire? Nem tudom. Semmi nem derül ki, úgyhogy ellőjük. Select a single target. Hát... Most komolyan. Vasember jobb volt, mert mind a kettőt sebezte. És ennyibe kell fejezzük a kört. És még továbbiak jönnek, ne szopass már. Végezzenek egyszer? Igen.
Tehát amelyik támadni fog, Perhaps a blessing is in order. Something van a feje fölött egy ikon. Well, I could give you a Mindegyiknek hand, van. or a shield in this case. in the spirit of cooperation. I'll accept your offer. Just this once. Blokk. Don't mention it. Amit között pofáznak. Ez a knockback. By the will of the old gods. Az ugye meghal This is no egytől. trifling matter. Kicsit akkor is sebződik, ha egy másiknak. Ha egy másikba ütöm vele. Nem. Hát ezt beállítani. Let me show you the way. Nem fog meghalni. És mind a három támadni fog? Köszönjük, Emese. Vagy kit fognak támadni, azt honnan lehet tudni? This might help a little. Nyomtunk rá egy blokkot. Mindegyik őt támadja. Honnan tudtuk? Vagy direkt így van. Valószínűleg direkt így van meg kitanító. Még többen jönnek. Film az ennek tényleg sose lesz You should vége. bring a couple more. You'll need them. I think we pissed them off. Got a spell for that, maybe? Interesting. A spell to change the very demeanor of our enemies. Something along the lines of the psionic manipulations of Eros of Titan? If you can't make it happen in the next 10 seconds, I'm not interested. Szabadja közben egymástól két hülye, azt mondja. Azt mondta Dr. Strange, hogy valami megváltozott és meg mit tanít az istenek, meg nem tudom miket ott mondja. Erre most ember beszólt, hogy a következő 10 másodpercben történik, meg nem érdekli. This should be good. Nyomjunk mindenkibe egy rakétát. Hogy ez egyet ölt Hey, it meg. worked, didn't it? Ha minden igaz, egy meghalt. Ha minden igaz. Nem tudom eldönteni. Let's do it. Ezeket így egyesével mire ezt leszedem? Főleg így, hogy ez is csak az a izé van. Segreültetője van, hát miért ez nem? Of preparation. I know that wasn't your signature move. Environment attacks, oké. De lehet dolgokat is használni. Aha, szóval azokat is lehet használni, az is hero, tehát hősességbe kerül. And De nem while kell you hozzá fire, maybe we should kártya. just try throwing a big rock at him? És most nincsen kártyánk, tehát... És ezt kell csak háromszor. Szórakozol? This won't end well for you. És képes megszopatni a játék. Tehát ez a harmadik, amit fel tudok kapni, de nem tudok feltalálni senkit. Starting to get on my nerves. Another round És of megint robots coming jönnek. in. De ez csak egy minion volt, nem? All is well. nincsen For the hardja. moment. Oh, well, I think that's the last of them, which is good.
I might have told Pepper I was just stepping outside the restaurant to take a quick call. Ezzel legyen is mindet. You still see. Who designed your armor? Because it looks like junk. Kitervezett páncélot úgy néz, mint a szél lenne. Csak egy junk. No, screen tree az továbbra is itt van minden animációnál, úgyhogy... Better than I expected. Tony, I've been noticing a recurring gamma spike. You see, this is why you shouldn't eat Gamma spicy spike. food, Bruce. Localized in the West Ja, Village. Bruce Banner, Touching on the Hulk, sanctum. gamma sugarakat észlelt. The collective works of the universe's greatest sorcerers, and he left them underneath the takeout menus. Shifting mystical polarities are wreaking havoc on my portals. You don't say. You okay, kid? Azt mondja, hogy ez a világok közti sugárzás nem tetszik a Yes. portáljainak. Are you? Let's put a pin in that. Whoa. Miss Marvel? Nem, Captain Marvel. Miss Marvel az másik. Really freaking powerful. Bruce and I have been trying to reach you. He'd have come himself, but he's... You did the Bruce-szal big green próbáltuk guy eljönni path. titeket, de... I really should up my Hitra homeowner's katonák. insurance. Miss Maximoff, the wards of protection, if you please. Stephen, I can fight. I've got control now. Then show Szóval me tud by harcolni. activating the Akkor wards. mutassa meg In the azzal, hogy meantime, in bekapcsolja a honor of our missing védőmet, companion, the pajzsokat. rest of you may feel free to smash away. Most ők hárman lesznek, szerintem Scarlet nem. Scarlet Witch, ja. Yeah, you're gonna need the help. Nice one, Carol. Always the direct approach. You know I don't mess around. Besides, we picked up some Hősesek crazy gamma pontot readings coming tudunk from, well, használni. here. Guessing that explains the Hydra goons and ominous green lights. Yes, Move but back. not while you fail to use the front door. Hi, how about we discuss proper hero landing etiquette after we take down the bad guys? Ó, lehet egyből váltogatni a izék közt. Oké. De ezen nincs életük. Érdekes. Ja, az, hogy melyik milyen támadást akar, azok nem támadnak, vagy mi? Ja, hogy kit támadnak? Értem már, most esett le. Tehát ez a kettő vasember támadja, azt Doctor Strange-et, ez meg izét Marvelt. Akkor szedjük le ezt, akit izét akarná támadni. Most sajnálva a bal oldalt, én balfasz vagyok. A húsincs élet, ez azonnal meg fog halni. What are the qualifications to be a Hydra officer? I'd have guessed a warm body, but I think Lilith solved that too. Ez most vasember. I'm saving my energy till we need it. Bassza hozzá a követ, jó van. Azt akar... egymáshoz nem lehet őket hozzácseszni. Ezt az egyet tudjuk oda izéhez hozzáütni. Let's try this. Jobb széttölt az a székbe, az You've meg. been deceived by Lilith, and it may very well cost you Use your life. retro. Újra lehet húzni kártyát. Kaptunk egy újat. És ezen elhallgatott. Nem tudom miért. Miss Marvel. Visszajött a zene. Miss Marvel, mindig nem Miss Marvel, hanem Captain Marvel, de mindegy. Az mind a kettő vasember fogja támadni. Nagyon jó. Hogy lehet gyógyulni, azt minden mutatta a játék. Ezek honnan jöttek, ha nincs portál?
Na, most hát több is van. Ez mozogni is lehet a hősökkel. Aktuálisan kiválasztott hős. És igen, lehet választani. Oké. Tehát tudok ugrálni a hőseink közt. Kivel kell oda rúgni? Micsoda? Vasembert kell ide hozzuk. Igen. Sure, why not? Oké. Ez mindig 5 kártyát húzunk. De csak 3-at tudunk használni. Tehát kérdés, hogy melyiket használjuk, és melyiket... Knockback, sima attack. Fiam, ezzel az őrültet kinyírjuk egyből. Megijedtem, hogy nem folyik az összes élete. Van egy újrahúzásunk, 2 kártyát, és nincs több mozgás, és csak egy hősiességünk van. Tehát igazából van valami objektum, amit lehet mozgatni, azt tudnám még lökni, de nem. Watch closely. Szétcsesszük az összes bútolt. I know that wasn't your signature move. Ezt nem értem. Kihúzza újra azt a 2 támadást, amit már elhasználtunk. Figyelj inkább ez. Láva, ezzel kiütöttünk még egyet. És van egy hősesség, de mit tudunk mozgatni? Semmit. Akkor kör vége. Luckily, I'm a glutton for punishment. Reinforcements inbound. De hogy mennyire reinforcement jön, bazd meg. Fejezzük be a harcot, természetesen. Tehát ezzel mindenkit egy vonalban tud sebezni, tehát egy vonalba kéne állítani őket. Hát... Ez nem túl nagy szám. Ennyi. W akkor komolyan semmi. Ez így nagyon fos lesz. Van egy mozgásunk még. Csözd meg. Mindenki Captain Marvel-t fogja lőni amúgy. 2-5-ben nem lehet egy vonalba húzni, szopás. Úgyhogy ide mozgunk.
Azt mondja, mennyire fontos ez a vonal, de hát... There's no way Hydra's medical plan can cover the beating we're about to put on you. De az nem támadás. Megduplázó is essén, hát... És ezt neki lehet baszni a másik? Neki. De a másik nem sebződik. De mind a kettő sebződik. Oké, ez így nem rossz. Mindegyik ezért fogja támadni, még mindig Miss Marvel, a Marvel kapitánya. Ready to smack around a few red shirts? We're three of the world's strongest heroes, right? Doesn't it seem like this should be easier? De jó, amikor a legerősebb hősök nem kéne ennek könnyebb. Something's up. Yes, Hydra has clearly raised their game. I have a terrible suspicion as to how. És mindig vasembert kivéve ez, úgyhogy én ezt megölöm. Két hősiességgel. A moment. I hope this is one of the stronger arms. We did come all the way here for a fight. Let's do it. Oké. Enjoy your nap. Hát... Ez felénél ott marad a HP. Impressive. Mindig vasember... Van ez Strange-et még egyszer nem támadták meg, na mindegy. This shouldn't take too long. This should be good. Ennyi. You might want to get that looked at. Ezt a sebet megnézetni. The wards. Szóval valami blokkolja, nem tudja felhúzni a védő. Nem valaki blokkolja. És megjött Lilith. Lilith, Minden démon anyja. prophecy or not, you overstep, challenging the sorcerer supreme. Be silent. Az igen, ezt gyorsan elintézte. Be still. What just happened? Ow. Be gone. No. A fellow daughter of Transia. Na, ő az egyetlen, akit én tudott valamit csinálni. A Scarlet Witch. Szerintem saját szerettére emlékezteti. Az, hogy visszalőtte a portáljába. Your unique energy surprised her. Ugye a spéclövése ugye a különleges energiája meg lepte. What? I'm fine. The prophecy is in motion. Hát a jóslat csak elkezdett beválni. Lilith egyre erősebb lesz és el fogja hozni a Midnight Sun-t. Napfogyatkozás. Szóval egyetlen egy lehetőség maradt, hogy megfékezzük, és mondja, hogy ő nem megy oda-vissza. De mindenkinek szembe kézni a saját démonjaival. És csak itt hagyják Scarlet Witch-et, hogy védje meg a házat. Nem mondod. Mutatja egy zöld karika, hogy hova fog menni a szuperhősünk.
vasember jól lecsúppant. You did that one on purpose. The fabric of magic is unwinding. We are fortunate to be here at all. And where Nem is tesz here szép, már exactly? módosulunk a varázslata, és még csoda, hogy egyáltalán ide A jöttek. pocket dimension. Salemben vannak Massachusettsben, de ez egy pocket univerzum. Welcome Egy sebb univerzum. to the Abbey. Home Itt of az the apátság. Midnight Sun otthona. Ők az utolsó védelmi vonal Lilith ellen. The hell is this? Lilith's Junior Demon League? Wait, it's that jerk from TV. Ez a hülye gyerek a Which one? tévéből. Melyik? Now, if everyone would just take a moment. Enough. Caretaker. Utolsó a vérével. Immortál, az utolsó halhatatlan. You're standing on my flowers. A világban van az. It's caretaker now. If I could have avoided this moment, I would, but... Oh, spare me the speech. I know Lilith. Nem kell beszélni, tudja, hogy Lilith We're visszatért. sisters after all. Elvére testvérek. Guess we're suddenly invisible now. Shall we chat, Stephen? És csak Steven-t hívta be? No one can argue that the hunter earned their rest in the first battle against Lilith. Szóval senki sem kételkedne benne, hogy a vadász kiérdemelte a pihenést. Az első Lilith-tel való csata után most olyan szükség lesz I rá. raised my sister's only child as a weapon against her. Ja, And nővér egyetlen gyermeke. Now you want Szóval me csak to azért take hozza them vissza, hogy Lilith-tel ask them to szembe do it again. szálljon. És I megmentsük did a not write the földet. prophecy, Sarah. Besides, Nem ő írta a I am no common proféciát. grave robber. We are simply reuniting nem their ethereal essence with their corporal form. Sírrablók, csak újra visszahozza a Speaking of, lelkét it would és help beteszi to a have a mental testébe. image for the procedure. Spare no detail. Spiritual identity theft is no laughing matter. Spiritual Identity Theft. Ó, és ez lesz a mi hősünk? Most viccelsz? Persze, hogy nem. Hát, egy vagy három. Vagy négy nap. Középső kettő nem, mondjuk ez ilyen kis kínai jellegű, de nem tudom, ez nem tudom milyen lenne, de ez jobban tetszik. Legyen zöld szeme. Loose ponytail, úristen, kopasz a legjobb. Kicsit messzebbről nem lehet. Ez lesz a mi karakterünk, ennyi kínlódás után végre meg tudjuk csinálni a karakterünket, oké. Ez ott a loose ponytail, ez volt rajta. Fél ponytail. Medium straight. Hát őszintén szóval ez a legjobb. Ez túl sci-fi. Ez se rossz. Az olyan pas is. Ja, mert persze a végén kezdtük. Az se rossz a pixi. Bötén néz ki, az a... Ez nem szűk haj, ez sárga. Jó lesz ez. Nem csinálunk ilyen mutást. Ja, jobban lehet forgatni, de ennyit lehetett választani. Szóval hurra nagy választék nincs karaktergenerálásba. Tudunk csinálni szakállas nőt. Legfontosabb mostani. 2024-ben ez a legfontosabb, hogy a nőnek lehet szakálla. Hajat még nem döntöttem el. Pixie cut se rossz, de...
Nem tudom, mennyi fog ebből látszani, de legyen pixi. Szóval akkor minket hoznak ki a sírból. Child of light and darkness, you who tame the night, hear the voice of those who beseech the end. The collar! Wait! Wait! Az ki amúgy ez a lila bottal? Mother. So, that's a good thing, right? Aztán ez egy jó jel, ugye? Szara. Ki az a Szara? Ki ez? As far as resurrection spells are concerned, I've seen worse. Szóval látott már rosszabb feltámasztást is. Tony, come on. It's perfectly safe. That thing wakes up and takes a bite out of you. Don't blame me. Szóval felébred és kiharap be egy darabot, akkor ne őt hibáztassa. You can't stay here forever. Blade. Where else I should be. Just saw that Stark guy poking around behind the mirror table. Find me as soon as they awaken. And Blade. They awaken. What? Always am. Mit keresel Blade? Kezdjük már azzal. Meg az a körülakapotos csaj, azt nem tudom ki az Isten. Egyrészt a szuperhős ismerek, de ezt nem. Első rész, az ébredés. Tehát az én karakteremnek lesz a dolga, hogy megöljük Lilithet. Nagyon jó. Kimászik a sírból, nem Dracula. So cold, but the air burns with every breath. Has it been so long? Ilyen régóta hogy a minden lélegzetvétel égeti a torkát. Hány ezer éve fekszik hullán? I know this place. Szóval ezt a helyet ismeri. In my dreams it was always empty. Az álmaiban mindig üres volt. Blade ott áll a oszlop tetején. Google. But now I sense De most érzi, hogy I am not alone. nincs egyedül. Have to admit, Hunter, you make one hell of an entrance. Ja, hát őszintén szóval elég jó felépője volt. Guess that makes two of us. You should have struck when you had the chance, Szóval vampire. le kellett volna csapni, amikor meg volt az esélye a vampírnak. And caretaker told me to be nice. És a caretaker azt mondta, hogy még ő legyen normális You vele. just don't know it yet. A Yes. barátja csak nem I tudja saw you még. with Sarah before. Igen, látta a But Szarával what would she előtte, want de with a vampire? mit akar ő egy vampírról? The name's Blade, and I'm no ordinary Szóval ő Blade vampire. és nem sima I vampír. get you've been out of commission, but I thought you noticed since we're having this little showdown under the freaking sun. A dampir? Daywalkers were a myth even to me. Dampir? A dampir azt Says jelenti, the hogy half-human, mint filmben half-demon járó monster vámpír. hunter. Aztán ezt az mondja pont, aki félig ember, félig démon. I do. And I must admit I am curious. Tell me, Tudom, de a Daywalker, nappal how did mászkál, you come hogy to be? jöttél, hogy lettél ilyen? Long story, and it's still not Hosszú over. sztori és mindig is We managed vége. not to kill each other for a while, and maybe I'll tell you Ha one nem day. nyírjuk egymást, I akkor accept your elmondja egy challenge. nap. Right. As much as I'd love to see how much weirder this conversation can go, we should probably get moving. Ha szeretnél látni, milyen hülyeséget holdunk még össze, de szerintem jobb lenne, ha mennénk. We have wasted too much time here already. És mondja, igen, hogy érzi, hogy a Man, the profícia others are really gonna elindult, love you. és hát túl sok időt pazaroltak így is. Yeah, you've got a little fan club, I think. Találkozunk a többiekkel, mert van egy kis fanklub. Hope you're up for the challenge, chosen one.
Kiválasztott. És rendesen menni lehet. Nikó Minoru. Beszéljünk Nikóval. Ki a fasz az a Nikó? Jó, nagyokat lépked, de ugrani nem lehet. Did I miss something? Or did Nico just raise the Hunter. Not sure if you remember me, but we met briefly before. I'm the witch who called me back from the grave. Hello. Told you. Or Nico, but Jézusom, az a either sok. works. And this is Robbie Nem tudom mi. Reyes. Robbie Reyes, ő a új... Never thought I'd be standing next to you. Nem jut eszembe a neve. Mi az Isten? Stories. That's Ileana. Привет. And I think you already met Blade. Mi mindent szük, hogy két csaj ki a franc amúgy, de oké. Of course. Caretaker has reformed the Midnight Suns. Ugye a Caretaker újra létrehozta a Midnight Suns-t. Your power. I can Ja, feel hát it. ő érzi az I erőt always bennük. do. Onnan tudja. So, welcome home. I guess we... I never left. Szóval sose ment el, úgyhogy Right. Well, we can fast nem forward through the welcome door home, then. mert ő itt lakott mindig és itt volt mindig. The Abbey is still, well, you know, the Abbey. Basic stuff. Dorms, war room, Itt lehet library, majd a few pihenni, places gondolom, to chill, and, tervképpen kiválasztom, hogy mi, whatever hogy the hell merre. És Have van to egy say, for forge a haunted is. transient castle raised on the cursed grounds of Old Salem, it's pretty cozy. Of course, that doesn't stop us from adding some improvements. We can all thank Robbie for the Wi-Fi. Robbie wifi-t telepített a Oh, and one more thing. apátságba. We've got some new house guests now. És van néhány You új think we're a fun vendég bunch, is. just wait until you meet them. Speaking of, we're here. Tehát még alig vannak Spend itt. 10 minutes in this place alone, Bruce, then see. Oh, gotta go. Show's about to begin. Bruce is elég érdekesen néz ki. Tehát itt a 3 új vendég. Lehet beszélni mindenkivel. Ki a franc At least ez? they don't have me stationed in some musty old dungeon like Strange and Stark. Nem tudom ki az a szőkeliba. Unfortunately, time is of the essence. Hát igen, itt azt mondja, az idő nagyon számít, hogy mit csinálunk. Pivotal events that have changed the world since you last saw it. Easy for you to say. Most a világ nagyot változott, mióta utoljára láttuk. Yeah, tell that. Na nézzük, milyen küldetések vannak akkor. Prophecies be damned. It's good to see that face again. You look like it was yesterday. Szóval úgy nézek, mintha csak tegnap lett volna. Ő viszont öregebbnek tűnik. És mindig ki fogom válaszolni, hogy kit viszek magammal, gondolom. Hány embert lehet? No more than a few centuries. Meddig volt a sírva? Azt mondja, hát csak egy pár évszázadig. És hiányzott neki. És mi van Lilith-tel? Azt mondja, Lilith ugye elesett, legyőztük, de egészen mostanáig nem került elő. The kid's literally speaking of Lilith. Tony, that's my name. Tony, that's Carol and Dr. Spooky over there. Dr. Spooky. Help with what exactly? Itt vannak segíteni. Oh, I don't know. Throwing the magic amulet into the volcano. Milyen varázs amulettet a vulkánba dobni, az gyűrű volt, öcsém. You are the chosen one, after all. Do you recall anything of that last encounter? Emlékszik valamit az utolsó összecsapásról? There was a voice. Szóval volt egy hang, de a többire nem emlékszik. Ott van mögött a táblán, vagy a falon a festményben. That's it? A voice? That's what we have to go on? Szóval egy hang, ezen kell tovább indulni. A minor inconvenience. Everything required to restore those memories is contained within my sanctum. I will simply alert Wanda to prepare the necessary rituals. Szóval, hogy ő majd mindent elintéz, és szól Wandának, hogy készítse a felelő rituálét. What? Straight to voicemail? Some sorcerer supreme. Must
mystical interference caused by this little pocket dimension of yours. Perhaps Agatha can help. Agatha, miért néznének össze-vissza? Alato. Whoa, what kind of network you running there? The all-seeing eye of Ereshkigal who judges, bound to enchanted Babylonian soul glass. Ereshkigal. We just call it the mirror table. Wanda! The dark force, pushing against the wards. Stephen, where are you? That's impossible. Nothing on Earth could possibly affect those wards. Ja, Wanda's in trouble. Wanda bajban is van. trouble. Nem bajban van Wanda, a You'll baj. need my help, of course. Then let us make haste, Dr. Spooky. Our hunt begins now. Dr. Spooky. Oké, szóval egyenlőre ez az egy küldetés van. Nem tudom, hogy lehet váltogatni köztük amúgy se. Story mission! With everything going on right now, we simply cannot afford to lose contact with the Sanctum or Wanda. Ugye Wandának úgy tűnik szükséges, hogy életben maradjon, úgyhogy mennünk kell. Csak hármújukat lehet mindig vinni, úgy tűnik. Vannak, nem. Vannak required heroes, azokat feltétlenül vinnünk kell. Oké. De más nem nagyon látok. Viszont miért elkezdjük, tartok egy nagyon gyors, rövid szünetet. Most kezd érdekes lenni a játék. Ezen folyamatosan pofáznak a háttérben amúgy. Crazy day, huh? Ja, crazy day. Crazy indeed. Jó, menüt nem tudom behozni, úgyhogy ezt fogjátok hallgatni, amíg WC-zel megyek. Hogy ezek hogy szidják egymást. Úgyhogy mindjárt jövök. Big personalities too. I think you mean big egos. But none of that matters unless they can help us get to Wanda. You following me, Doc? Maybe you should go introduce yourself to the youngins. I'm sure they know of the Sorcerer Supreme, and I wasn't following you. How long have you two been sharing a room now? A day? Oh, I don't know. What do you say, Doc? 6, 7 hours? 6 hours, 43 minutes, 8 seconds. And counting. Wow. And you're already bouncing off each other like an old married couple. Careful now. You're gonna make his cape jealous. It's a cloak, not a cape, and it definitely wouldn't be jealous of you. I'm calling it now. You two are gonna be best friends before this thing is over.
Üdvözlet mindenkinek. Csak nem pofáztak olyan sokáig. Egy idő után elhallgattak. Folytatjuk tovább a Marvel's Midnight Sun-t. És előre is bocsánat mindenkitől, aki nagy Marvel fan, én meg nem tudom itt a szuperhősök neveit, de ez van. Tehát őket mindenképp vinni kell, van egy empty slotunk. De senkit nem tudunk vinni. Hát akkor így megyünk. Speak to Doctor Strange. Are you ready? The Kész prophecy of the vagyunk. midnight sun does not linger, and neither should we. Lilith possesses the Darkhold. If she forced her way into my sanctum sanctorum once, I suspect she can do it again. You are a sorcerer supreme. Can you not predict her Szóval te vagy movements? lenne varázs, akkor nem tudod megjusson hova fog menni, vagy mit fog csinálni. Since your mother breached the De sanctum, I normálisan sense that the igen, future has de grown volutinous in itt az nature. anyja idejött a Sanctum, azóta beavatkozik az erőibe és nem tudja. Fuzzy. My predictions are fuzzy. Úgyhogy a előre megjósolt For the dolgaid nem first time as fixek. sorcerer supreme, I cannot foresee how the future unfolds, and with my apprentice in És danger, most először I nem cannot tudja tell. jósolni, mi fog történni. Te is I vissza understand the tudja urgency. fogni. Your apprentice is in grave danger, yes? Igen, a tanítványa nagy veszélybe van. Wanda is no Wanda. mere apprentice. She is the Scarlet Szóval Witch, Wanda nem one of csak the egy strongest gyakornok, ő magical a practitioners Scarlet I have Witch. encountered. Legerősebb But varázsló, she akivel hasn't találkozott. channeled such power on her own since... Never mind. És One sosem, crisis vagy at nem a használt time. ilyen nagy erőt I mióta, do de nem not doubt fejezte be, Wanda's hogy capability, mióta. but without my predictive acumen, I cannot bolster the wards should she need it. Still, the wards are woven into the sanctum's very essence. They Micsoda? should hold. Hogy ezek a In any védő case, mágiák all will be a revealed with time. I épület suggest we make use of alapjai, it while it tehát still meg functions. kell, hogy tartsák valamennyi ideig, We should úgyhogy... hurry. As much as I'd love to hear a first-hand account of your exploits, time is of the essence, I'm afraid. Jó, akkor húzzunk. About time. Not just about time, Mr. Brooks. Time, space, reality, the Nem building csak az idő, blocks of az magic. idő, a All must be hely constant for my és portals a to work properly. But valóság. as we now know, Minden itt találkozik. that is no longer the case. We've heard. Several times. Magi. Otherwise, I would still be hunting dread maidens in my sleep. Indeed, Nem tudom, ki and az, while I ami certainly mindig. appreciate the view of this vista, I fail to see how it will hasten our return to the sanctum. Magic is the answer. No, as I've just stated, magic is the problem. Nem az a Your magic magic. is. Not ours. Csak az ő varázslata az, ami The ground you are hibás, standing on exists a within two övéké nem. worlds. A mystical anchor point to Ileana's realm that allows her to... Well, I'll just let her show you. Szóval az az ő világába egy ilyen anchor point. Inkább nem mutasson. Hagyja, hogy nem mutasson. Részt vágott a tígidő születén. Menjünk. You are standing in limbo, Ez a limbo. nexus of all realities, Mindenféle both valóság real közt or átjárunk. otherwise. A chaotic but secret realm, beyond the influence of Lilith. És idáig már nem ér el Lilith keze. Are you certain of that? Because I am sensing all kinds of... Dark Mert energy. különböző sötét That energiákat feeling you're érez. being watched. General hellhole vibe. Yes. All these potentialities converging at once?
truly surprising feat, Miss Rasputin. For someone so young, of course. You think this is crazy? Wait until you see Ha ez Manhattan. őrültnek tűnik, akkor várjam, hogy meglátja Manhattan. Kiugrik From valamelyikből here, valaki. magic can open gateways to just about anywhere on our planet and beyond. We don't want to risk punching through the wards protecting your sanctum, Doctor. So we've chosen a safe exit a few blocks over instead. Ja, egy pár épülettel arrébb fog megjelenni. És nem tudták befejezni a mondandókájukat. De fiam, Manhattan, hol van pókember? Mindjárt biztos lesz. Hey, I'm walking here. All I ate today was a bagel. Well, at least we know the wards of protection are still in place. Nem tudják, hogy a védőpajzsé fenn van. Vagy védővarázslat, erre elkezdett leomlani. I suggest we hurry. Kik jöttek a hídra? Persze, hogy hídra. Arm Alpha in position. Nem egy átlagos harcos. Welcome to New York. I hesitate to call this good news, but I'm seeing minimal Hydra resistance between you and the Sanctum. Looks can be deceiving, I'm afraid. There's no way these foot soldiers are behind the disruption of the wards of protection. Ez Blade, ez a Hunter. Oké. Na, van már heal. Ezt hiányoltam amúgy. Mi ez a chain? Tehát egy gyors támadás az vissza fogja dobni. Ez azonnal meg is van. Ezt visszakaptuk, mindig 3 kártyánk van, és az akkor neki van még egy ilyenje, nem? Nem, még nincs egy az egy volt. Ez egybe kerül. Ez komolyan egy köteg újsággal le tudjuk sebezni? Most viccelsz? Tízes sebez egy köteg újság. Hát nézzük meg, hogy mi ez a chain, ez mi a franc? A hajó, akkor 2 embert tud támadni, ha közel vannak egymáshoz. Who's next? Másik az viszont not bad. Sebez. Not great, but not bad.
Két kártyát tudunk játszani. Akkor hogy ezt az elején kellett volna elnyomni. A gift of ancient traditions. Tehát ha ezt elnyomom, csak nem hal meg. Egyik se halt meg. I am impressed. Au. Az újsággal kiütöttük. Meg csak oda, aha, akkor át kellene mozgatnunk ide. Strange-et. És akkor tudom ezt használni. I hope this is one of the stronger arms. We did come all the way here for a fight. Let's give it. Azt nem hatna, képes volt nem meghalni. Aztán meg fog halni. Engaging target. Payback's gonna be fun. Pathetic. Hold for backup. That gamma spike we detected in your area seems to be growing. Let's assume that's not a good thing. Gamma or not, I feel the hand of my mother at work here. Azt eljátszhatjuk, ezt úgyis vissza fogjuk kapni. They're mine. That was really something. És az 15-öt sebez. Annak 5 van, annak mindegy. 15-öt sebezne, ha... I don't have magic healing. Stanno, nem fog támadni, nagyon jó. Nevető meghalna tőle. Ha 4 heroizm lenne, akkor plusz 15 damage, de ez nem kell az a poén.
így mind a kettőnk van. Even for Hydra. És van még egy enemi. Az nem fog. De azért nem tud semmi se csinálni. Hát 30-at nem fogunk rásevezni, akkor 5 a HP-ja. Skip. U-turn. You can't be serious. Wanda is calling out to me. I feel her struggle. Need to Most concentrate. komolyan? Hogyan normális? Are you doing that again? Hát bazen nem. Kis jó back, ki volt, de... It's always some kind of rings or wins with you, Doc. De meghalt. Misguided as they are, remember, Hydra is still human, Hunter, not Lilin. You were saying? The lifeblood of the mother pumps through our veins. The mother is eternal. Hydra is eternal. Az ilyen Lilith víre folyik benni. Átáltozik valami mutás szörnyetegé. Vagy csak meghal. Itt. Wards! Weakening! Cannot let them fail! Erről ennyit. Szőrtél fel Lilith? Miért kell vonta Lilithnek? Exactly. Azt mondja, ó Istenem, ezt nem hát is pontosan. not going to like this. No. I'll handle it. Not. We do not fear your magic, little wizard. Nem fél a vágyájától, és varázsról. We are venom to all who oppose her. And you Ez Démon Venom. Turbosított Venom. Szóval hősies támadásokkal kell támadni. És nem lehet tudni, hogy melyik hőst fogja támadni. It calls itself Venom. Until now, a pale imitation of a very heroic young friend of mine. We will feed your ugly tongue to the spider wizard. Marinate it in his stomach juices and eat it with his spleen. Ja, egy támadásunk van, ahol sincs elég semmi, szóval... Kérek el Hydrót, hát ezzel kurára sokkal előrébb kerültünk.
lucky to still be breathing. Mik ezek a robbanó hordók? Miért nem? Azért? Annak se sok értelme, hogy egyetlen valami sebelni tud. Interesting. És komolyan. Ezt ki csinálja, most tudom. Azért ezt annól is sikerült, úgy látom. Level upot kapott. Az mit jelent? Kell aki gyógyítani. Hát amúgy... Walk in the light. Doctor. You're too strong for you. Igen, azért fogsz menekülni. Azt hittem. It hits hard for an amorphous pseudo-human. This house belongs to Mother now, as you belong to us. We shall start with your juicy entrails, then slowly savor your delicious brains. Are the rest of your mother's children so chatty? Thankfully, no. No happy. Azt látta, hogy gyógyult volna, hogy van gyógyítva. Ő is level up volt. Ó, következő fizikai támadást megvakítja. Ne szórakozz már. By the will of the old gods. Aztán minden történik. Jó, mind a kettő kál. Our reputation is enough to scare off these so-called children of Lilith. És ő meg tudja, hogy ide mozgatom aztán, és azt fogja mondani, hogy já, ezt nem. Nem. Persze, hogy nem tudja. Ez
screw you. Ki tudja akkor arrébb rúgni? Húzunk egy kártyát. Pain only makes us hungrier. Oké. Nem egyszerű amúgy, azt kell, hogy mondjam. I cannot move. How am I supposed to get this stuff out of my hair? Hajából. A We're not legfontosabb, quite összedik ready a to give hajából. up just yet. We may not be ready for this thing yet. Might be smarter to pull back until we know what we're up against here. Menekülni kéne. Fill our belly with your tasty fear. I shall fill your belly with my blade, demon. Impressive. De megint is semmilyen támadott. Szerintem bármilyen támadással összedne a bondot rólunk. Csak ösen se tudunk támadni. Tehát ez így baromi jó. Watch closely. Úgyhogy húzni kell kártyát, mert ez így nem poén. Na! Van egy strike. Chain. Ez a bondos szedéle? Watch me. Even we have our limits. Két kártyát játszhatunk ki. Neki passzol falnak. Miért ilyen messzire? És most lesz két heroizm pontunk. Hogy ezt ki tudjuk játszani. Mennyi az élete amúgy? 65 még mindig? Sometimes I even impress Na, myself. ő is level up volt. Plusz 5 health, plusz 2 offense. Valami is, az. De több kártyát úgy tudok játszani, hogy dobom. Követ. Nézzük mi a francot csinál. Like being hit by a hell lord. Only more. Nem fejezte be, amit mondanám, párt, figyelj már. Mother blesses us with power. Mother blesses us with strength. We protect the mother and are rewarded with your meat. And to think Lilith was a vegetarian. A Frastról beszél, ez milyen vegetáriánus? Az, hogy messze vannak egymástól. De akkor
Meg kell mondjuk össze ezt. Vésel. Symbiote skins removed, oké. Az a poén, hogy ezt kéne, de ez is csak kettőt ad. Mind a kettőt ki kéne ahhoz, hogy érjen valamit. Hát... Vegyük meg azt a buzit. You were too weak for this fight. De kapunk még egyet. Viszont az utolsó két támadó kártyát. Igen. Fragile, but not as fragile as you. Mi történt You should vele? not have come here. Your friends cannot help you. Mother may have claimed your soul, but your brains shall be ours. A piros körömből mindenki meg fog sebződni. Megoldjuk. Was that truly your best? Mondja, most már kívül van szerintem. És... van egy hős támadásunk. Oké, jó. Venom megfúr. No escape from me, demon. Hold up. We don't know what we're dealing with yet. Easy prey, azt mondja. Letaglózta a csajt. Megjött a kedvencünk. Peter. Melyik pókember? You know, being friendly. Seemed like you folks could use a hand, Doc. Spider-Man! Jeez, Eddie, what happened to you? That's sort of a horrifyingly terrible new look. The tongue was gross enough, but whoa! Someone is extra touchy today. We will rip your face off and suck the marrow from your Mindig elég volt. Always nice to see you too, buddy. So, I'm thinking your friends here could use a little break. How about I take Eddie here for his afternoon walk? Don't worry, Doc. That's just his way of saying he cares! Jobban utálja a pókembert, mint bárki más, és inkább, hogy utána megy, nem semmi. Két csillagos mission ratinget kaptunk. Megkaptunk egy magazint. Hogy mi a franc ez? Lehet ability-ket craftolni. Mi a franc? És update-elni is.
kezd Marvel Snap hangulata lenni, tehát ott is a kártyákat kell ugye update-elni, mert mit tudom én, hogy harcoljunk. Kíváncsi leszek, hogy milyen hosszú. Miért nincs semmi zenetöltés közben? Esik az eső, azt itt várja a csaj, hogy visszajöjjenek. Congratulations. New world or not, some things remain Az új világ vagy nem, néhány diósodó változatlan marad. Look. Boldly charging headfirst into the jaws of your enemy. Courageously risking the lives of yourself. Most leszadja a csaj a csajt, hogy mi a fasz csinál. Just to play the hero. Hogy hátra léptek? This is the Fire Dragon all over again. Fire Dragoon. My Fire memories may be Dragoon. fragmented, but as I recall, I killed the bastard. Nagyon úgy áll mindjárt, mint a Fire Dragonnal, és azt mondja, de őt is ő ölte meg egyedül. Of course. I see it now. The look. Cut him some slack. It wasn't that simple. Nagy már egy kicsit nem volt olyan egyszerű. Mondja, sosem olyan egyszerű. És az igen, azért tudta, hogy nem lesz egyszer, azért küldte őket együtt, de ha Spider-Man nem lett volna, akkor szopatták volna. She means I could have died. Again, putting an end to her eternal crusade against my mother. You've been through a lot. For Mit now, csinálsz it's amivel? enough that you all made it back in one piece. More or less. Többé-kevésbé egy darab visszajön. De fiam, rajta van amúgy a szimbióta darabja, akkor a szimbióta tudja követni, hogy hol van, nem? Get some rest. Kettő Friendship XP Blade-del, meg Tony Starkkal is. Ez a futás, ez olyan furcsa, hogy nagyon-nagyon-nagyon gyorsan haladunk. Mik ezek? Ah, I see. Jó neked. Ő látja, én nem. Interesting. Plusz 5 arcane knowledge. Fascinating. Csodálatos. Fantasztikus. What is this? Akármi is kapjuk érte a nem tudom mit. Nincsen kiúcsunk, hogy kinyissuk. Találtunk egy Masterwork-öt, oké. Ugrani továbbra se lehet. Kinek a sírja? Mushroom. Oyster mushroom. De mi a francból kell craftolni? Miért lehet gombát gyűjteni? Szám tudj megolvasni. Most elfelejtett olvasni, tovább nem tud olvasni, ennyi. Nem gondolom, hogy ekkora területen lehet mászkálni. Lehet mászni a kútba, ajjaj, ez nem jó. Miért lehet lemászni a kútba? Van egy ajtó a kútba. Megtörött létre. Arról jöttünk. Most kirányba induljunk már tovább. Keresünk még gombát. Nem vagyok ilyen, hogy tudom, nem erre kell jönni, de kíváncsi, hogy mi a franc van itt. Gombán kívül. Főleg kaptunk olyan árkánát. Egy csomót. Itt is van valami. A Batman barlangja. Bazdmeg tényleg Batman autója. Nem ez ami Ghost Rider inkább. Inkább Ghost Rider-ének tűnik. Quentin Carnival, azt nem tudom milyen szuperhőshez vonatkozik, de... Lehet sétálni. De hogy ugrani nem? Van sprint, biztos tudok sprintelni.
Még áll nem tudom, hogy lehet a springből. Ja, a stick volt, aha. Ezek a kapuk mik? Majd kiderül egyszer, leugolni nem lehet. Itt a aréna, itt lesz a fight. Itt még a haráska van a kőbe. Kettő skill essence. Milyen marhaságokat lehet ebbe gyűjteni? Tehát ezek mire jók? A skill essence azt el tudom képzelni. Az arkanát nem igazán értem, mire lehet itt használni. De az a fény csillog vissza, bazd meg. Talk to Tony. Hunter, you look scathed. Hey, for what it's worth, I think you did okay out there. You got some decent hang time, even given you were wearing, what, 70, 80 pounds of chainmail? Szóval nem rossz ahhoz képest, hogy 70-80 kilónyi páncélt visel. Solid 6 out of 10. Don't worry, you'll get there. With a little help. Ja, kösz. Your support is appreciated. Oh, no problem. Hát az elég szebb szólt. You're not allergic to mimetic poly... You know what? Never mind. Why spoil the surprise? I couldn't help but overhear Auntie Caretaker over there telling you to get some rest. It sounds like a good idea to me. I suppose I could keep you company on. Csinál neki egy ármort, bazd meg, tutira. Lemerem fogadni, Stark mindenkinek ármort csinál. No one should be forced to walk the hallways around here alone. Már kérdezte, hogy nem-e allergiás a polimerre, amit ugye ő csinált, megtalált ki. The old room, huh? It's not bad. Ez az ő régi szobája. Solid construction, almost cozy. Love the antique furnishings from the early Mephisto collection. Full transparency, Hunter, there's another reason I asked to join you here, other than my abject terror of this entire facility. Stopped here before, while you were out. Wanted to surprise you with a nice little housewarming present. Was all set to write you a lovely welcome note, but I'm fairly certain that wasn't red ink in your quill. Nem volt piros szín a köpenyén, vagy mi? Choke. But I do not have a quill. Even better. Relax, Tony. I simply jest. It is an ink derived of the spider lily flower. Red spider lily flowers. Of course it was. Obviously. With just a touch of amphibian blood. For power. Haha! Another zinger. And we'll just leave it at that. Well, I Ez a Stark bőte, már most mondom. Nem csak hogy olyan, hogy ő lenne Peter Parker, az meg kb. Tehát hadar, hülyeségeket beszél, és viccelődik mindenem. Tiszta Peter Parker. Right back at you. Oh, and if you hear the shrieking of a grown man, please ignore it. It's just me walking to my room. Nyissuk ki, milyen ajándékot kaptunk Tony-tól. But if you're hearing this message, you already know that. When I'm not saving the world, I solve the world's problems with technological means, like the one you're holding. I call it the Spark, a secure information and communication device built only for superheroes. It does all the usual. Messages, pictures, and calls for some reason. It also comes with access to képeket, hívásokat és üzeneteket lehet váltani, tehát nem egy mobiltelefon. You might ask, Szuperhősöknek. Tony, aren't you just repurposing a failed product from your communications division? If you do, I'll revoke access and let everyone else know you're a jerk. I call it the Wonder Man rule. Maradt a térkép, hősök.
Inventory settings. A super link. Fantastic. Explore my room. Tűz. Doboz. Mit kell? Journal. Oké. 1703-ba írta van. Gyakorolnia kellett az írást. Maybe it is time I start writing in it again. Át lehet öltöznünk. Ebben jobb a segg, úgyhogy ezt veszünk meg. És a ponyból is. Closet és painting. We were all so happy then. 1710. Olaj, festmény, vásznon, milyen boldogok voltak akkoriban. You fucking... Aludjál most már, akkor? Mit álmodik? Majdnem, hogy az álmát is végig kelljen harcolnunk. Tutira gondoltam. They're everywhere. We must fall back. Where? The book! Is she reading from the book? Then we advance. No! Hold the line! I can stop her. Only I can stop her. Akkor is Lilith. Bazd meg. Charlie! Charlie! I know. I missed you too. Fiam, bazd meg, ez kutya vagy? Démon. She's been visiting your door every morning for the past 300 years. 300 éve mindig itt van az ajtó előtt minden reggel. Not just her. I suppose that's why I might have been a little curt before. A little? You already made the ultimate sacrifice once. Tehát így is feladozta magát. Nem akarja látni, hogy még egyszer megcsináljuk, hogy feláldozzuk a saját életünket, hogy legyőzzük Lilithet. First lesson you ever taught me. And still the most important. Especially now that you have all these eyes on you. I haven't noticed. To these people, you are a being of myth and legend. A grand hero. Az igen, tehát az ember ez olyan lenne, hogy hűs, meg legenda. Mi az a nyaklánc, ami rajta van? Valamit nyavajgott a nő, hogy a nyaklánc. It's not enough that you are a hero. You need to decide what type of hero you will be. Én döntöm, hogy milyen hős leszek. I'm sure there will be plenty of opportunity for that in the days to come. For now, I would head to the forge. Our new guests are eager to show you something. A Forge-ba, mert valamit mutatni akarnak. This was a lot easier when it was just you and I beheading the Dark Legion as we traipsed through the woods. De sokkal könnyebb volt, amikor csak mi ketten harcoltunk a Sötét Légió ellen. I never could. Forge, menjünk a Forge-ba. Téli búg. Spider-Man és az csodálatos barátai egy szörnyet szabadítottak a városra. Csak nem, G. Jonah Jameson. Next thing I know, the sanctum is airborne and covered in slime. Now? Think you can tell your friend inside there to turn it up a few hundred Kelvin? I could. However, it might shatter the containment spell preventing him from incinerating this facility. No démon van benne. I think we're good.
And just in time. The forge has certainly Jó, megváltozott a kohó. Caretaker said this all happened after your siesta. Mi mondta, hogy hát igen, az mindazután történt, hogy ő állva, vagy hát feláldozta magát. Egy Sumerian fire démon, tűzdémon van benne. Once you get past the esoteric terror of the situation, I found this thing actually has some uses. Molecular bonding, breaking down evil gamma serums, fashion accessorizing. Yes. Fashion accessorizing? Milyen right. It's ready. Széket csinál. Your armor seemed to offer minimal protection against the venom creature. Nem volt elég erős a páncélja a Venom ellen, úgyhogy gondolták, hogy kéne neki egy upgrade. Caretaker did not mention that you two were such skilled smithies. Nem mondta a Caretaker, hogy milyen jó kovácsok. Perhaps you should just try it on. Hát, hogy csak fel kéne próbálnunk. Pedig szépen hátrafordulnak. Hát... Still think I could have used a cloak. Szóval szerintem mindig jó lett volna rajta egy köpeny. De hát ez mondja pont Dr. Strange, na mindegy. Stylish, damn near indestructible. Közel elpusztíthatatlan. I still think it could have benefited from a cloak. Hunter, your new attire suits you quite well. But how are you holding up on the inside? Hogy tartom, I know it's easy to look upon me and simply see the universe's utmost authority on all things mystical and macabre, Hunter. However, in addition to being Earth's sorcerer supreme, I am also your doctor. You mean a physician of the medical arts? You jest. I assure you, Hunter, I do not jest. They don't call me Mr. Strange, now do they? Except for Tony. Your awakening ritual was admittedly a touch more chaotic than I had originally intended, and after your violent encounter with Venom, my oath to Hippocrates compels me to check in with you. Na, hogy mi, hogy orvos, azért állandóan csekkolni fog minket, hogy vagyunk, meg hogy érezzük magunkat. Ha a sír rossz oldalán keltünk volna fel. However, I do feel some grogginess, a tinge of nausea, sense of memory loss upon time of passing, water your itchy eyes, common side effects when one is pulled back into the light. Believe me, I know. If any other symptoms arise, honnan tudja? Nagyon tudja, milyen mellékhatásnak az, hogy feltámasztanak valakit. I have a cream for that. In any event, carving of four brains. I, for one, do not know if I will ever feel 100% again after the events of yesterday. I still can't believe what transpired. The sanctum, all that knowledge, Wanda, lost. Swallowed whole by the black mouth of that foul venom creature. With all my resources, all my gifts, I should have seen this outcome spelled out in the sacred geometry of this universe years ago. But I... Nem látta ezt előre, hogy Venom így megtámadja őket, és eltűnik a száj... Megette Wandát, mi van? Nem elhúzta izébe? I would rather stand down a horde of rampaging Lilin than face one of Agatha's mathematics puzzles. Sacred or not, geometry be damned. I'd be lying if I said it wasn't my least favorite requirement in pre-med. Still, if only I had studied harder, I would have reached some deeper understanding that could have altered this outcome. We will alter this outcome, Doctor. On that, we most certainly agree, Hunter. It's not just the Sanctum Sanctorum that was lost yesterday, it was my protégé, Nem csak a épületet vesztettük, hanem ugye egy csomó tudástárháza volt, hanem Wanda is eltűnt, és neki kellett volna vigyáznia rá. Ő nem akar megengedni, hogy ugyanezt történjen velünk is. Perhaps my wisdom may benefit you more than it has me thus far. Tudjuk, hogy mi van, úgyhogy azt meg fog megkérdezni. Mi van a varázslóházzal?
I have never heard of a protection spell that powerful. In your time, I'm sure you encountered a variety of minor wards and protective spells. The Sanctum Sanctorum was shielded by one such incantation, but greatly amplified by the convergence of ley lines. Aha. Will the wards ever provide the same protection that they had? It may be possible to undo the damage, but now that a weakness has been exposed, I'll have to rethink my approach entirely. Hát az mondja, hogy hiába szabadítjuk fel a házat, nem biztos, hogy ugyanazt a ezért fogja használni, mert most, hogy egyszer kihasználták, lehet, hogy még egyszer ugyanígy megtörténik. Wanda's story is quite tragic and perhaps not mine to tell. Szóval nem ő. Neki nincs helye, hogy elmondja ezért Wanda sztoriát, mert elég tragikus. Involving Agatha. Agatha? I feel like everyone is avoiding mention of Agatha. Szóval mindenki próbálja elkerülni, hogy Agathát említse. You should speak to Sarah about her when you're ready. Jó van, Venom nem érdekel, tudjuk, hogy mi Venom. Visit whenever you like. It's not often I get to converse with a true legend. I hate to admit it, but somehow this ancient forge puts any arc reactor I've got to shame. Who would have thought mystically bound demon power would be so damn energy efficient? Or carbon neutral? Certainly got that new suit of yours done a lot faster than I expected. A démon energia, ami ebből a forge-ból jön, az sokkal hatékonyabb és karbonsemlegesebb, mint a reaktorja, amit ő épített. Mi van démon a forge-ba? Why is it there? Well, you would probably know more about that than me. I'm still working on a way to keep track of everything that goes bump in the night around here. Whatever they've got trapped down there, it's hotter than hell by a few thousand Kelvin, very pissed off, and really good at weaving synthetic microblends. But tools are just one part of the equation. You gotta know how to use them too. Jó eszközöket ad neki. 300 years before we woke you from your eternal rest? I'm betting you have questions, so ask away, Hunter. Jézusom, mennyi kérdés! Ja, mi a speciálban nagy armorunkban? Mi az a nagy szám? Carbon composites, some patent-pending alloy mesh, and a few touches from Dr. Spooky over there. And hey, the built-in communicator means we can talk to each other without sending a raven. So it is a marvel, then? Lightweight, nearly indestructible, and modular enough for future upgrades. Future upgrades? Your old suit to wax the Mandarin's car. Lehet upgrade-elni is az armorunkat, nem mondod? Hol? Hogy? Vagy itt majd? Jó van, szerintem haladjunk meg. Anytime. Oh, and speaking of things, remember that creepy gamma goop you found from that hopped-up Hydra soldier? Well, I gave it a peek, and it explains a lot. Hogy kiszedtünk, igen, az a kapszula az évő hidrokatonából. Now, I doubt advanced gamma thermodynamics was a hot topic at ye old demon hunting school, so I'm just gonna give you the condensed version. I appreciate that. Szóval leegyszerűsíti a dolgot, mert nagyon nem talál, nem mondtuk el nekünk ilyeneket. Part gamma accelerant, part unknown element. Calling it coil for now, given its unique atomic structure. Man, I love acronyms. Ugyanilyen dolog van, ez évek múlva van is. But Hydra doesn't seem to mind. They are using it to get stronger. Valószínűleg, hogy erősebbek legyenek. Drops would make your average salamander look like Fin Fang Foom. Thankfully, with a little help from Dr. Spooky and our haunted oven over here, I think two can play at this game. You are not suggesting we start injecting ourselves with it. No, nothing like that. Though I can see some future applications for my energy drink line. I was thinking we apply this stuff towards upgrading our equipment.
I like where this is going. Tehát azt a csaj, hogy iszére Just give megy, me a little time here hogy and I can whip up some pretty fun toys. nekünk is How be about kell we give inni, Hydra a taste of their own hogy gamma-powered erősebbé medicine tegyen, for mint a ilyen change? booster, de nem, a armorunkat fogjuk bele What have you got for me, upgrade-elni. boss? Big Tony's Forge of Mystery. We never close. Let's see what we've got here. You're welcome, Hunter. És cool skilleket kapunk. Fél az a hely, az nem meg volt eddig is, a heal. Ez is meg volt. Meg ez is. Ebben mi? Ja, hogy kiasztatok egyet. Most azt upgrade-eli, vagy ad még egyet? Azt ad még egyet. I'm pretty sure Charlie left a steaming coil in the hallway. Third state of matter, indeed. Legyen ez. Hunter, when you have a minute, come meet me in the yard. Upgrade-el kell. Welcome to the yard. At least that's what we're calling it these days. Gyakorló Caretaker put me in pálya. charge of your training. Too bad she didn't listen to me yesterday. Now that we know what we're up against, I think we can all use the practice. Any questions? Nem, menjünk. All right then. Hunter. Upgrade an ability. Practice makes perfect. Caretaker said I need to be a team player. So I guess I'm letting you choose for me too. Ezt az egyet tudjuk upgrade-elni, jó van. All right then. What's up? Tell me about the Midnight Suns. Ja, mi a fasz All ez? right. Ja, kik a What can you többiek? tell me about the others? Ja, a Nothing. Ghost Ask Rider yourself. tudjuk. I'm not asking you to break anyone's confidence. Fine. Which one? Bárki, aki Tell me nem. about Nico. She's the youngest, but she acts like she's in charge. Jól, fiatalabb Why és let her úgy act csinál, mint like hogy lenne a vezér. She's usually right, and she keeps us on track. Szóval I igazán didn't van think we'd get általában, és along, ő but we mindenkit wouldn't be the szél. Midnight Suns without her. What makes you say that? She has a lot of heart, and that's why we let her. Anyone else? Ja, ki az a magik? What do you know about magic? Magic. Keeps to herself. That is it? She's a private person. Until she lets you in, that's all you need to Szóval know. magánhaló személy, ami nem, When hogy does she nem let people viselkedik össze vele, addig nem At her tudom own is pace. semmit. Respect that, and it'll happen faster than you think. Anybody else? És akkor Robbie meg a What új about Robbie? Ghost Rider. He's exactly what he seems. Well, sort of. He's open with people, easygoing. Sometimes that comes across as dopey, but don't get the wrong impression. He's quick to make friends, and once he does, he's your friend for life. So don't let him down. Hát or könnyen he'll hold it barátkozik, against és you. mindenkivel sokkal Anybody hosszan else? tartó barátságot köt egyből. Nobody Caretaker else. jobban ismerik valószínűleg, Sure. mint ők. Thanks, Blade. Mm-hmm. Sure. Like the way you move out there, Hunter. Guess Dr. Strange picked the right supernatural demon hunter to resurrect. I'm Carol Danvers, but you can call me Captain Marvel. Kidding, Carol's fine. Just thought I'd throw a bone to the Avengers PR team. Not gonna lie, going a few rounds in Vampire Guy's Magic Thunderdome sounds like fun, but we've got bigger fish to fry. Well, not so much fish as that ginormous invulnerable sewer monster that swallowed the Sanctum. Sewer Monster.
Ja, kell, hogy legyen van Every beút. lock has its key. True, if only a man-eating alien demon monster hadn't eaten ours. But that got me thinking. Strange, Caretaker, and the rest of the funky bunch can try and magic their way through that shield all they want. If my time as a pilot taught me one thing, it's that sometimes you've got to find a workaround. Mondja, hogy nem biztos, hogy varázslattal bejutunk, valószínűleg keresik a másik utat be. Steve's always said they aren't much for talking. But then again, I'm told I can be rather persuasive when I need to be. Just how far are you willing to go, Captain? Let's just say that I'm willing to unleash the power of a quantum singularity white hole on them if need be. A White hole? Micsoda? You'll see. Find me in the war room when you're finished here. There's a few things we should discuss. Oh, and Hunter? Welcome back from the dead. Küldetés. Nothing is certain these days, but these readings are too distinct to ignore. The gamma signature is... Sorry, Bruce, we lost you. Did you say Gamma? Yes, Hang on a second. Come on, Tony. You managed to stream the Super Bowl to a Kree battleship 50 light years out. This should be easy. We waited all year for that game, and you know the Skrulls would have spoiled it for us if they got the chance. Well, can't you just... Most mit kell beszélni? The gamma signature is completely inverted. The daughter nuclei are being reabsorbed into the parent nuclei, which is impossible. If the gamma signature from the Sanctum is really that unique, Bruce, then couldn't we just... Sorry, still working out a few gremlins in the system. Try sunlight, and whatever you do, avoid water. Oh, wait, you're being serious? Nem. Tuti, hogy nem. We should be able to track this new gamma signature to its source then, right? Hogy ilyen spéciális kisugárzás, és vissza akarják kötni a forrásig. Please. Old Central here is ready to grind through that data like chum. What exactly is a central? CENTRAL. Cognitive encryption, net transmogrification. We'll figure it out later. Sending coordinates now. Hope your gremlins enjoy gamma spectroscopy. Well, he's been a little moody lately, ever since, you know, the problem with the big old green guy. I heard that. Ilyen probléma a Big Old Green-nel. Nem tud hulká változni. Or relieved. That makes two of us. Oh, hey. Come on. Happens to everyone. Well, okay, not everyone. Nice work, Bruce. I know that place. Creepy abandoned warehouse in the back of the hotel. My favorite kind. Anybody up for paying it a visit? Definitely. Aw, see that? Teamwork goosebumps. Teamwork goosebumps, hogy francba. Find me when you're ready. Keressük meg, ha készen állunk. Az ő meg fegyvert. Remélem. Multi-million-dollar piece of experimental technology, and she kicks it. It's been a long time since I've been involved in any major undertakings like this. Maybe too long. It's nice to have a full house again. Én is más küldetés, csak ezt tudjuk választani, úgyhogy story mission. It was just recently that the Hudson Yards Development Restoration Association purchased this entire block. I'll let you think about that one for a minute. Megvették azt az egész házblokkot. Na jó, megint egy rövid szünet, miért ezt elkezdjük, mert ugyanazonban rohadt sok pofázás van. De egy fél perc és jövök vissza és folytatjuk tovább. Csak ami még itt nem tudom mit kéne. Bassza a szemem a sok fény. Na jövök mindjárt.
Üdvözlök mindenkinek. Hát nem tudom mennyit játszok amúgy, de egyelőre megyünk tovább. A Marvel's Midnight Sunnal. Ami össze nem bírja. Aztán meglátjuk. De egyelőre nem tudom, hogy végignyomja a játékot. Semmit nem tudunk kicsit csinálni, mi mindig. Most hova mennek ilyen nagy hívval? Let's see. Trench coat, sunglasses at night, brooding personality. Something tells me these midnight warehouse raids are... Gamma signatures and unstable isotopes aren't really in my wheelhouse, so we'll be patching Dr. Banner through from Avengers Tower. Bruce fog segíteni nekünk. A Smart Hulk. Ott az ödenvilágító, ami biztos föl kell menni. You seeing this, Bruce? Getting all sorts of weird down there. Johann Fenoff. That hack. I heard he was dead. Well, hoped his calls himself Faustus now. Dr. Faustus. Hydra's resident mad scientist. Not just Hydra's. Lilith's. That's magic coming from those crates. I can feel it. Mágia jön a ládából meg. Nem csak tudós, de még mágia is van. Because that's some pretty evil-looking Hydra tech down there. Gamma and magic. Van morális, ráadásul sugárzás és morálsnak. I need you to use your science brain on this one, Bruce. We need to approach this situation carefully. Combining those energies is an explosive proposition at best. Think scalpel, not hammer. Stealth, not strength. Yeah, I don't do stealth. Ő nem csinál lopakodást, azt mondja. Jönnek egy páron. Counter is van, mi van? Its fundamental science must be sound. The device would have surely exploded otherwise after your display, Carol. Learned it by watching you, Bruce. My quick. Hányan vannak azért hozzám? Az mégis halt tőle. Give the mother my regards in hell. Okay. Vip. Jó, oda megy egy csaj. Ha olyat kéne detonálni, ami igen, mást is esetleg. Aha, azt lesebzi, jó van, ez egy jó lesz. Nyolc víz, csak egy harcot sebez. Mindegy, milyen sor, mind a kettőn 6-ot sebez.
saw a move like that once, centuries ago. De senkinek nem kell hír szerintem most, szóval... Senki nem tudja ezt megcsinálni. Jó. Ezt igen, de nem, ha nincs a közvetítve senki. Oké. Okay. Akkor piros, azt nem. Oké. Okay. Aha. Vágom most már. Hát, igen, tudjuk sem. Gyilkoljatok. Hát ez több volt, mint lucky shot. Hardly a scratch. More fuel for the fire. De egymást is ölték. I've never been one to buy into the science of magic, but the data I'm seeing is hard to ignore. There are more things in heaven and earth, Horatio. You know you're talking to a vampire, an alien hybrid, and a resurrected demon hunter, right? Mindegy, csak 6-ot sebez. Na jó, az kéne. Weak, even for Hydra. Neki is van egy quick attack. Okay. You had your chance to escape. You are lucky to still be breathing. Nincs elég közel a másik, hát... Time to bleed. És lehet mind a kettő ugyanarra. Level up. Getting better every day. Okay, what the desertion rate is for Hydra lackeys. Jó, az is meghalt. Go, now, quickly! Let's go, go, go! Csak elzavarja, hogy menjenek, vigyék a cuccot. The perfect opportunity to field test Mother's device. Szerintem lehetőség, hogy tesztelje.
magába szívta az összes energiát. Supercharger vagy valami? Meg kell szerzünk azt az artefaktot. For the record, Bruce, I did not smash that thing. Noted, Carol. Perhaps you might direct all that energy towards your newfound adversaries instead. And the mysterious cargo they're attempting to escape with? Mi van? There's still time for you to run away. Muszáj sebezni? Nem. Megint semmi nincs, hát nem igaz. Should get the blood pumping. Azt a kártyát kaptuk meg, nagyon jó. Let's do it. Bring it. Leave some for the rest of us. Az viszont ez nem lenne rossz, ha most ha egy vonalba vannak. That is one way of making your presence known. Can no binary. Miért tudtuk kártyát használni? Ők hármat használtam, lehet. Payback's gonna be fun. They hope to break my resolve. Get my head on straight. Dazed, nem a faxig. És még reinforcement is jön. Vicces, ugye? Preliminary analysis of the blast confirms high levels of gamma and various unknown energies. Unknown to you, there is dark magic at work here. We must not let Hydra escape with it. Days removed. Just like old times. Okay. Ezt megint elnyomjuk, csak azért kapjuk két izét, meg egy új hell. Ez kéne, de nem tudom most. Hogy tudok ennél többet bele egy vonalba? Akkor csak a blade-ét fogjuk felhasználni. 30-as pajzs, és vajon most ebből 2 van? Vagy ez az egy? Na gyógyítanunk kéne.
Van egy quick strike, közt azt kéne előni a francba. Valaki rakja, azonnal meg is fog halni. They're mine. You kissed the mother with that mouth? Igen. Kéne egy heal, mert Blade az kurva szarul van. Walk in the light. Appreciate it. 3 körig még vérzik ráadásul. Csak egy kártyánk maradt. Hát ezekre ez nem érdemes. Ezt erre kéne rányomni. No more. You do not have to show off for me, Blade. Nem kell sófolni. I'm on it. Ilyet is lehet, bazd meg. It's on. És ez nem számít kártyának, meg semminek. Hát ez jó. És tényleg, arra kíváncsi vagyok, hogy ezt nem tudja mit csinálni, vagy nem? Nem tudja. Miért? Az is kártya action kell. Az egy Blade-et lövi, a másik 2 meg... szét. Az igen. Looks like they have help. Néna To be 2 crystal bleeding clear, még we mindig. won't be able to recreate Faustus's experiment or track potential future variance gamma signatures without a baseline resonant sample from his initial occult catalyst. Got it. Stop the truck. De ez semmi nem kerül, most ezt meg tudjuk csinálni. Nincsen védve. Ezen robbanni fog amúgy. Was that truly your best? Nem. Nem, hát Blade-nek kéne amúgy. Megvan az artifakt. One less thing to worry about. Approximately 16,342 more to go. I suggest starting with the remaining Hydra forces in your vicinity.
figyelj már! Jó, ott van. Nem tudom mozogni. Nem, hogyha ide jövünk mögé... És úgy nyomjuk ezt a izét... Akkor lekütik egymást. És nincs több kártyánk. Szerintem ment tőlem. Ez is kijött a Stamból legalább, ez meg hiába van. Senkit nem sebez. Fear is temporary. I am forever. These delays can be quite frustrating. Infuriating even. I suppose by now I'd normally be tromping through the warehouse, hurling the puny truck at the moon. Don't worry, Bruce. I've got a pair of torn purple pants with your name on them. Nyírjuk ezt, man! Ne aggódj, Bruce. You are a force to be reckoned with. We've done it! Megvan az artifakt is. What is this thing? Bad guy crate, full of bad guy stuff. I know those symbols From the time of the first hunt. That glyph means barrier. That one, almighty. Something. Gods and demons. Spooky bad guy crate. Very spooky. Úgy hangzik, mintha valami konténer lenne, igen. Démonoknak. Careful. Got it. Don't cross the streams. Never do. How about we get this thing back to the Abbey and see for ourselves? Azt hittem hozzányúlnak, de és ez a legegyszerűbb. Viszik kamionnal együtt, az kész. Light and dark ability. Van light meg dark ability-je. Az a is az elég sötétnek tűnt, amikor olyan ostorral megcsapja. Hol a teherautó? Nice job out there, kid. I mean, I didn't get Hydra bombed until my 10th run with the Avengers. Kid? You do know that I'm a good 3 centuries older than you, right? Jó, 300 évvel öregebb, mint ő, de... Okay, Abbey tournament tonight. Sure about that? Last one got a little heated. The eternal spirits of vengeance take technical fouls very seriously, especially in the fourth quarter. Forget it. Tonight is movie night. Some mozi. It is always movie night. Exactly. Wow, out of jail again? Who made this game? Wilson Fisk? Well, if parking is free, clearly no one from Manhattan. You know what they say? All work and no play is how we ended up with Ultron. Come on, you should hang out. Szórakozzunk velük, azt mondja. Azzal nem szórakoznék. Should rest. Another time. De mégse, nem. A mi karakterünk nem akar. Csak kutyával játsszuk. How did this work again? Ki van az ajtóval? Ki kopog? Tűnj innen. Good. You answered. Getting hard to keep finding ways to say open door around here. And despite what Robbie says, I don't think the staff of One speaks High Elven. Blood magic stuff.
cool room. Spacious. Hova lett a kutya? Aw, is that bed for Charlie? Yes. So, if you're planning on giving me some sort of brooding code of the stoic warrior speech, I'm immune. Just ask later magic. From what I just saw out there, whatever crazy ancient living weapons stuff Caretaker put you through back in the day did a real number on you. We got a lot of work to do. Work? Milyen munka? Yeah, Miről talking to beszél ez? people, making friends, basic human stuff. Or quasi-human. You're a midnight Alapúrván sun dolgok, now. barátokat One of szerezni, us. stb. Szóval... Nico, I was just hydro bombed. I could use some rest. You and me both. Been bad dreams every night for me lately. I, keep seeing Wanda. She... Ja, a kutya is az van festményen? I will meet you outside. Yes! I'll go nuke us some popcorn and you pick out a movie. Oh, and it may just be the two of us. The others went outside, needed to cool off. Really need to hang a fan over that forge. Or maybe crack open the casket of ancient wonders a little? Csak mozzizunk velük. Valami csak lesz itt. Mennyi szoba, ott van mindenkinek a szobája. Még olyanok is, akik nincsenek itt. És itt még egy adagnyi, úristen. Hányan lesznek ebben? Itt vagyunk. Something tells me you don't have a favorite movie. Well, we can start you out with one of my favorites. It's cool, I can wait. Csatlakozhatunk a Hangouthoz, oké. Van gamepad. Van PlayStation-ük is. Situation's gotta suck for you. Not just the whole resurrected, chosen one thing. I get why facing Lilith won't be easy. I was 15 when I found out my mother was capital E evil. Ki az anyja? Sorry to hear you Tudom went ki, through ennek a that. Nikónak nem is az kosz It's bad, történetét. but I learned to deal Nikó with it. Minoru. It's the only way forward, right? Mi a West End Look, néznek? I'm glad my mother is gone, but Diavetítés, yeah, ez nem at film, times I bazd just meg. want to hear her voice again. Some days I'd give anything to make that happen. Makes me hate her even more. The only thing I want to hear from Lilith is a death rattle. That's one way to save on Mother's Day presents. Neki is Enough lőtt az about our anyja. crappy parents. You missed out on decades of good movies. It's my solemn duty to fill this knowledge gap with the best examples I can provide. Nem csak egy decade-nyit, hanem 300 évnyit. The glowing briefcase Akkor is a legutóbbi ez metaphor. még nem is volt film. I won't. So, what did you think of the movie? Plusz 8 I friendship, az understood more igen. than I should. How? You've been dead for 3 centuries. I'm not so sure I was dead. Not exactly. I recall a deep slumber, not the void. Nem teljesen ott I halott dreamt 300 évig, azt of mondja, álmodott. Of everything. Much of this world is familiar Szóval a to világ me. nagy része I know is it from my ismerős neki. dreams. Ismeri az álmaiból. That's not creepy at all. So, do you know everything? Tudok mindent? No. Nem mindent. Think of it like this. I know what a car Tudom mi a is, kocsi. but I have no idea how to De drive. nem tudja, hogy kell You're up to vezetni. date, but not omniscient. Then I'm guessing you don't know much about me. Just what you shared earlier. Ja, hát semmi You're tudunk always róla. free to ask. Like, what's the staff of one? Or who were the runaways? Ó, a Runaways-be volt ez a csaj. Az egy tévésorozat volt, Marvel Runaways, Marvel-es izékről. I had some questions about your old team. The runaways? Sure thing. Ja, kik voltak ezek? Who was on the team? At first, Chase with his mad science gear, Molly, our pint-sized powerhouse, Carolina, the solar-powered sweetheart. Gert had a telepathic link to Old Lace, a genetically engineered Deinonychus from the 87th century. I handled the blood magic, though I didn't understand it much.
And Alex, well, we don't talk about Alex. I had some questions about your staff. Sure. But first, the basics. The staff of one interprets words or phrases as spells, but it can only cast a spell once. No repeats. Minden varázslatot csak egyszer tud megcsinálni. És minden szót vagy varázslat, kántálást If each magical effect is unique, do you worry you will run out of words? És minden varázslat más. Really. I only use the staff's power when I truly need it. The rest of the time, I rely on more conventional means. Like, you know, magic. És általában csak sima varázslatot használ. I should get going. Jó van. Good timing. Looks like Caretaker wants to speak with you, and wow, I should get to bed. Time flies when you're hanging out. Beszéljünk a Caretaker, aki túlálkodik mögöttünk. Looks like you're finding your way around. Maybe making some new friends. I was planning on getting some rest, but hát ő aludni akart, Things are moving at a frantic pace. For all we know, I'll be landing a jet on the roof with Mr. Stark this afternoon. Not quite like it was in the good old days. Nem úgy, mint régen. Hát, ja, változás lehet jó is. Is to move back. You got that one from Agatha. She used to say it all the time. I always preferred if it ain't broke, don't fix it. Jobban örült annak, hogy ha nem romlott el, ne javítsd meg. I should have had this talk with you much sooner. But you should know, Agatha. Agatha már nincs életben, vagy nincs velünk. What? That is impossible. Az lehetetlen, olyan fierce, indomitable, or maybe just kind to a fault. Ja, hogy lehet ez? Mi van? Agatha's power. How could az she erejei, hogy lehet az, hogy eltűnt? She put her trust in the wrong person. Rossz emberben bízott. Agatha died in an accident caused by her protégé, Wanda Maximoff. Wanda miatt halt meg. The Midnight Sun's latest recruit, a powerful spellcaster in her own right. Perhaps the most powerful Agatha and I had ever seen. A legerősebb varázslatot ők valaha láttak. Too quickly for my liking. És Wanda képessége túl gyorsan nő. Na, hova tűntem? I tried to caution her, but she would not listen. Xbox gombot. There was an incident. An accident, I'm sure, but Agatha was killed. De volt egy baleset, amiben Agatha meghalt. In an instant. Not even ash to remember. Az ilyen teljesen szarrá égett, még csak hamu sem marad belőle. As was I. Mindenkit letört, és őt is. Saw the danger, the threat, if Wanda's powers were left unchecked. Hogy látták, hogy milyen problémákkal jár, hogyha Wanda erejét nem irányítja senki. Ezért küldték, hogy tanuljon Dr. Strange-től. I know the others still harbor a great deal of resentment towards me for it. És többek még mindig utálják emiatt. És itt vannak a fekete meg a fehér válaszok. Szóval ettől fog függeni az, hogy a végén jó vagy rossz lesz a karakterünk, gondolom. De semlegest is. Was Wanda so different from me as a child? Annyira más volt tőle, was it that easy to send hogy her gyerek away? volt, ilyen könnyű volt elküldeni. Wanda's powers were beyond even her own control. Ja, nem tett más sem, Wanda ereje túl sok volt, míg ő se tudta őket irányítani. I thought she would be safe with Strange. Azt, hogy biztonságban lesz Strange-el, de úgy tűnik olyan behibázott. Wanda, Agatha. It seems we've lost them both Wanda, now. Agatha, úgy tűnik, most mindkettőket elvett. Én nem vagyok benne biztos, hogy Wanda meghalt. Egy portába vitte be izé. You should pay your respects. Maybe you'll find what I couldn't. Good night, Hunter. Hát tudja, a fehér, sötét és a világos oldalt is követni, ugye? Attól függ, itt milyen változéket hozunk, és a képességeket, amiket használunk.
És mindkét oldalnak lesznek megfelelő jutalmai. Kövessük Charlie-t Agatha ezéhez. Minek Charlie-t követne, ott is látom, hogy merre fog menni. Szentélyéhez. De most hát tudjuk nézni. Ezt nem tudtuk az előbe olvasni. Igen, a szellem, gondoltam. Lemertem volna fogadni, hogy szellem lesz. Beszéljünk Agatha szellemével. Agatha? You always did have the most remarkable eyes, Hunter. Just like your mother's. Maybe that's why you're the first. Ő mondjuk az első, aki beszélek To vele. commune with the spirits, of course. Is this a trick of some kind? Because I am not amused. No, it's no trick, dear. Lassú You're just the felfogásra, first to csaj. see me. By now you've heard I had a bit of trouble with my corporeal body. I actually find it quite liberating. Nagyon jó, hogy Jonsán nincsen teste. De te halott vagy. Always straight to the heart of things. That's my Hunter. You seem strangely at ease about this whole thing. After 1,000 years of living, Több ezer évig take élt. things in stride. Even death. És vannak olyan dolgok, hogy meg kell tanulni még alá után is. Meet me by the cave just over there. You know the one. The Blood Gate? Caretaker always told me to stay away from that place. Világít a kapu. I think we can safely lift the veil on a few more of our secrets. What's the worst that can happen? Leleplezhetnek még egy néhány titkot. Ha már itt vannak. Bloodgate vérkapu. Milyen portál nyílt ki? This ominous-looking portal is known as a blood gate, and you're the only one among us who can pass through it. Csak én vagyok, aki egyetlen át tud menni. Caretaker's handiwork? Yes, Sarah got a little overprotective after the accident with Wanda. It's become something of a habit for her. I have noticed that. What lies beyond is meant for you as much as it ever was for her. Assuming Itt you're van, up az to the inkább challenge, nekünk that való, és ami You know I am. kihívások I do. lesznek, But Istenem. it's always polite to ask. Whoa. Enter the portál, nézzük. Igen, valami kihívás. Kell ez nekem? Not what you were expecting, is it? There was a time when the blood stood within these celestial halls to prove their worth. This particular arena belongs to a goddess who often favored Sarah, Ashtor. Ashtor, Istenhez tartozik ez a... Caretaker was here? Nothing ever comes easy, dear. The Elder Gods felt their descendants needed to earn their blessings, which is why Igen, they úgyis created these gondoltak az trials to Istenek, hogy begin ki with. kell érdemelni az áldást, és ezért ilyen próbákat állított fel. This entire realm exists for that purpose. És az egész, Trial by combat, ez egy pakett with no univerzum, chance és of az egész az outside miatt van, hogy egy interference. próba. And this is my challenge. Yes, but I may have found a loophole they never considered. Why don't you try summoning your four-legged friend? Meg tudom idézni Charlie-t. Charlie? The old gods are responsible for a great many creations, including your faithful companion. I think Charlie-t is you'll elég need to istenek forget that. csinálták, Good luck, dear. és azért tudjuk behívni ide, mert ők csinálták ezt a kihívást is. As the goddess of balance and order, Ashtor was sometimes called the giver of justice. You can expect a fair fight, or at least her idea of one. Fair fight,
vicces vagy. You were too weak for this fight. Ki? Onkeo. Ezzel használjuk az első kártyát, de húzhat egy újat. Aha. Your mother abandons you. Egy kártyát használhatunk. You have earned Ez is 2 egy csapásra. Gás! Akkor ezen ketten szokunk egy támadást, ha jól emlékszem, igen. Compared to our girl, these hellhounds are nothing but mindless beasts. Don't hesitate to strike. I saw a move like that once, centuries ago. Good girl, Charlie. Oh, and you too, Hunter. Szóval ügyes voltál, Charlie. Ja, és te is, Hunter. The other gods are waiting. Csak kapunk érte valami skill kártyát, vagy valamit. Nem. Szétesett a kapu. Ez most itt mi lesz? Hogy jövünk ki? World of Power. Szóval ez lehet kinyitni újabb ajtókat. But it's your birthright, and I think after everything you've been through, you can handle it now. The two of you, as well as your mother, are the last of your kind, the blood. Your lineage follows an unbroken line to the old gods themselves. And if you call upon them, you might just find they're actually listening. Szemben, hogy az Isten leszármazottjai vagyunk. Előfordulhat, hogyha az Istenhez fohászkodunk, meg is ténylegesen meghallgatnak. Why don't you ask the goddess Ashtur for her aid in dealing with that barrier over there? És hogy issom ki azt a barriert? Nem tudom, mit
vissza. She believes in our purpose. The goddess disagrees. Azt nem tudom kinyitni továbbra sem. After all this time, it's still just as beautiful as the Mindig ugyanúgy first time gyönyörű, I mint laid eyes először on it. láttam. It's hard to believe Lilith and Caretaker brought this place all the way from Transia. Lilith és a Caretaker együtt hozták ezt a cuccot ide az egész földdarabot. This area is particularly attuned to the forces of magic. That's why the Elder God's influence was so prevalent here. And why our sanctuary here has remained all but impregnable over the centuries. And now I'm rambling on like an old sorcerer supreme. Why don't you come see me in the library tomorrow night? Van könyvtár is. Let's keep this just between the two of us for now. I'm afraid Sarah, Caretaker, isn't ready to see me yet. Good night, Hunter. Minden éjszaka ilyen macerás lesz. A játékban. Ha nyugalma kollunk, amit analizálni kell. A Forge-ba. Nem biztos megtalálom. Hunter, please come to the forge at your earliest convenience. Again, that's Hunter to the forge. Thank you. Shut up. Hunter, just in time. His royal weirdness and I were deciding what to do with that nasty little Hydra gift box you found. Ah, yes. The spooky crate. The very one. Though it is far from any mere container, I assure you. I am detecting powerful emanations from inside. If this is a sign of what Hydra is after, I fear we are all in grave danger. My offer still stands. I could fly the thing up and nuke it in orbit. Only way to be sure. Or we could felrepülve lesz ügyesen és dob rá egy and perhaps atombombát. use the mystical Földkörüli energies I pályán. sense inside to our advantage. Yeah, I heard a we in there. Green goopy gamma serums are one thing. I'm not opening boxes full of mummy curses. You don't have to. Hunter, if you'll allow me. Your second funeral, boss. Szóval megengedem, kinyitja a dobozt. Ez hogyha megengedem. Curious. Fascinating. So, how's the whole saving the world thing going? No peeking now. Találtunk megint valamit. You're welcome, Hunter. How long did you say you were exposed to this thing? Damage an enemy or restore 32 health. Szóval ez új. Legyen az. Until next time. Be kell raknunk a... Tehát 8 dolog lehet csak.
Na ja, más hősökre is lehet. Hát... Hogy csináljunk mit? Alsó nem mit. Az igen. Hát ez már fizetős, aha. Ez a Midnight Sun-os, de ez ugyanaz, mint ez amúgy. Hát ez... Ez poén. Ja, ezeket nem mutatja, oké. Amit nincs meg, azt nem mutatja. Na, szerintem szétmegy a fejem, úgyhogy itt fejezem ezt be. Nézzük, mit akar még Dr. Strange. Acquire mystical antiquities, then our situation is very dire indeed. We need to find a way to gain the upper hand. And you think you can do it with whatever is in the container? Tony has one of the greatest scientific minds that I've ever seen. I, of course, have an unparalleled understanding of the mystic arts. I have no doubt that we can find a way to research whatever we find in there and have it work in our favor. I just wonder what it could be. Tehát ki akarja nyitni? Na és itt is a fekete-fehér. Meg lehet nézni, hogy milyen jutalmakat kapunk ezért. I hope the two of you create something powerful. I want to stop Lilith quickly and decisively. As I said, I'm sure it can help us. I just need to convince Tony to set his ego aside. His discomfort with the esoteric nature of the arcane. Ja, tehát nem szerette az ilyen varázslatokat, meg ezeket, Tony's Tony Stark. eccentricities aside, I know you can make this work. Right now, with the sanctum out of my reach, I'm fighting with one hand tied behind my back. Metaphorically, that is. If I can find items to research, I can give the Midnight Suns every possible advantage over Lilith and her disciples. Több ilyen dolgot kell majd gondolom I look forward to seeing what you come up with. Me too, Hunter. Now, all this talk is going nowhere unless we can get this container open and study what's inside. Approach the anvil, Hunter. We do not have time to spare. Nyissuk ki. How may the Sorcerer Supreme assist you?
hosts of Hoggoth. I can hardly believe it. What? Is it worse than you expected? No, it's totally unexpected. It's the Eternity Dagger. This was in a place of honor in my bedchamber in the Sanctum for years. The Sanctum Sanctorum is no common domicile to be burgled. Jó, onnan szedik el a cuccokat a házból, bassza meg, az jó lesz. Or perhaps they did. Maybe these artifacts are exactly what Faustus and my mother were after to begin with. A distressing thought. If they had my dagger, then who knows what others of my priceless possessions have passed through their greedy fingers. Akkor ki tudja, mi más vittek a házból. The tear of Profia, and most worrisome of all. Your toothbrush? You, had a little coffee thing going on this morning with your breath? Oh, Tony. Sorry. Doc's right, Hunter. I drank 3 glasses of holy water just to walk through the Sanctum's front door. Place is like a doomsday vault for all sorts of supernatural nastiness. We need to put a lid on this mess. Pronto. I believe Carol is already working on it. At last. Now that this artifact has been returned to its proper owner, we shall see if we can make use of the mystic forces contained within. Na, mit csinál vele? Fascinating. This artifact is mundane in every conceivable way. Research level increased. Alright, let's get started, Dr. Spooky. Egy napítasz minden kutatás. Hey Hunter, got a sec to spare? És jó dolgokat az. Amit akarsz te is. You've been here A more the levegő past few days than tükörrel. I have since ever. The forge is pretty badass, but the creature trapped inside riles up my own inner demon. Speaking of, there's something you should know about me. You are bonded with the spirit of vengeance? Damn, you're good. How could you tell? You are not the Spirit of first spirit of vengeance. vengeance to join the Midnight Suns. I fought beside another just a few days... 3 centuries ago. 300 előtt volt egy ugyanolyan, mint ő. Sometimes when I have crap to work through, I like to get my blood pumping. Why don't we hit the yard for a sparring session? I know Sparky's excited to meet you. Sparky? That's what I call my spirit of vengeance. His real name is something you'd see written on a symbol, but with like 12 apostrophes. Also, he's not allowed inside after the incident with caretaker Sumerian Sofa. I look It would be forward. my honor to spar with a spirit of vengeance. Wow, he's real excited. Never thought he'd get bouncy, but here we are. Okay, let's do this. I'll get Blake to set things up. Won't take a minute. I will head to the yard. When you and Sparky trade places, what does he look like? Mi úgy He's néz the ki, guy amikor with the helyet flaming metal cserélnek. skull and hellfire chains. Kinda hard to miss. Hát igen, azt mondja, hát nehéz nem visszavenni. Kattunk egy... De az miért a izé volt a Moon? What is this? Star. Hunter, ready to get your burn on? I'm talking training with Ghost Rider. Like playing with fire, huh? Training XP. Maybe you should be the speaker. Hunter, report to the war room. We've got a mission. Ja, nem kell csinálni semmit, ennyi volt a... Azt nem harcolni kell. Hát, mi az, hogy ennyi, hogy egyet kattintok és kész a tréning? Hát, az meg. Na jó van. Szerintem itt hagyjuk abba.
Mára. Megnézek a filmet. Érdekes amúgy, nem tudom, hogy játszak-e még vele. Mondjátok, hogy ti mit szóltok hozzá. Kíváncsiaktok mi a vége, vagy nem, de nem tudom, szóval elég lassú játék. A harc, ami nem túl bonyolult. Most eddig egyik se volt túl bonyolult. Hát nem tudom, majd lehet folytatjuk. Lehet befejezem előbb a hétköznaponként a Midnight protokollt, és akkor utána folytatom ezzel, de majd meglátom. És hát nem volt egy rossz választás a mai napra. Úgyhogy mára ennyi a stream. Aki Baldur's Gate-et vált, annak sajnálom. Nem vagy jövő héten a YouTube-on is. Tényleg ami videót kell vágjak. Vasárnapra nincsenek csinálva a videók. Isten. Na mindegy, akkor megyek videót vágni. Mára ennyi. YouTube-on is sokan néztek. Fel vannak nyomtat? Töltve, nem igen. Nincs hát. Fel kell töltöm a videókat. Mindegy, megállítom a streamet és talán töltöm a videókat. Nincsen kirakva még a holnapi videó. Szerintem megvágva megvannak. Azért nem fejtettem el, továbbra is vágom az offline, off-streames videót, csak ilyen címeket akarok közben bevágni. Amihez gondolkoztam, milyen hátteret használjuk, de végül találtam egyet, ami már réges-rég volt nekem töltve. De mondom az, hogy nagyon sok időbe kerül. De hát pont ettől, ezt gondoltam, hogy így lesz, és ezt sejtettem, úgyhogy igyekszek még azt is megcsinálni. Mert még ma este csinálom azt is. Kiderül. Na mindegy, szóval aki nem tette meg, az kövessen be. Nézzétek a többi videót YouTube-on. És írjátok meg kommentbe ez alatt, hogy tetszett, kinek nem tetszett. Folytassam, ne folytassam, mit szeretnétek. És akkor, hogyha befejeztem a Midnight protokollt, lehet befejezem ezt is. Addig meg meggondolom. Na, sziasztok!